Sziasztok, Henzsel Csaba vagyok. Szentendrén vagyunk a Kívei Benelli cégnél, tehát a magyarországi importőrnél. Úgy indult a dolog, hogy néhány nappal ezelőtt kezdődött az egyeztetés. A 702-esnek a bemutatásáról beszéltünk, erről készítem most itt a videót. Nagyon szépen köszönöm, hogyha feliratkoztok, ha lájkot nyomtok, ha megjegyzést írtok a látottakhoz, hallottakhoz, amint tudok, természetesen válaszolok rá. Úgy indult, hogy egy modellt fogok tudni nektek bemutatni. Derültéből villámcsapásként ért itt az információ, hogy van egy sima 702-esünk, ez a szürke színű motor. Van a TRK 702-es X változat, ez a nagyon jó zöld színű, a neon dekorációval, és menet közben érkezett egy fehér-piros színkombinációjú modell is. Úgy fogok dolgozni az idő rövidsége miatt, hogy minél kevesebb utómunkálat, korrekció legyen a videóban. Ezt ti általában nem látjátok, nem tapasztaljátok. Az én munkámat könnyíti meg, illetve ennél hamarabb kerülhet ki a YouTube-ra ez a felvétel. Tehát puskázni fogok számadatok tekintetében, minél kevesebbet tévedjek. Kezdjük a motorblokkal. 700 köbcenti, 70 lóerő, ez 8000-es legnagyobb fordulatnál adja le, 70 Nm legnagyobb nyomatéka, ez pedig 6000-es fordulatnál érkezik meg. 180 fokban elékelt főtengelyről beszélünk, a Kawasaki Versys 650-esnek a motorblokkját vették át, vagy vásárolták meg, és ezt fejlesztették tovább. Teljesíti természetesen az Euro 5-ös normákat, és a többi, és a többi. Néhány szó a fékekről. Dupla tárcsafék mind a két modellnél. A sima változatnál, ez itt egy hagyományosabb kivitelű féktárcsáról beszélünk, míg az X változatnál ez hullámos peremű. A 702-es X változatnál úszónyergek mind a két esetben, viszont az X változatnál ez oldalanként 2 dugattyús, míg a sima változatnál oldalanként 4 dugattyús fékberendezésről beszélünk. Hátul mind a kettő 260 mm átmérőjű, 1 dugattyús, tökéletesen látja el a feladatát. Olyan határhelyzetben nem voltam, hála jó égnek, tehát nem tudtam megtapasztalni, hogy a fék éles helyzetben hogyan viselkedik. Nyújtja azt, amit kell. Az első felfüggesztése, külső átmérője a lengéscsillapító villáknak, egyébként egy upside down fordított villáról beszélünk. Külső átmérője 50 mm, 145 mm a rugóútja. Itt Esztergom belterületén, illetve a 11-es úton azt mondom, hogy egy jó közepes értéket képvisel, megállja a helyét. Ebben az árkategóriában, ezeknél a modelleknél nagyon jól teljesít, árérték arányban nagyon jó. A sima és az X változatnál rögtön elsőre látszik a különbség. Öntött alukerék 17-es méretben, illetve drótküllős kerékről beszélünk egy 19-es méretben, ez utóbbi már az X-nél. Az abroncsozásban természetesen van különbség, a nagyobb sebességre vagy országúti tempóra van méretezve, és ennek megfelelően Pirelli Angel GT abroncsokról beszélünk a sima változatnál, míg az X változatnál ez pedig egy Scorpion Rally modellel van szerelve az X változat. Megnézzük az ülés helyzetet. Magasan van a hátsó üléspad, ezért túlságosan nagyot kell, hogy lendítsünk a lábunkon. A modellhez egyébként itt jön a reklámhelye. Bevezető jelleggel a két oldaldobozt és a topkészt tartójával mindent kompletten adnak most hozzá. Az árát majd a végén megemlítem.
Ebben az esetben a sima változatnál 790 mm az ülés magasság. Próbálni kell. Mondtam a múltkor is, illetve hogy itt jön a reklám helye. A CF Moto 800 Touringnál 820 mm volt az ülés magassága, az nem az a normál 820 mm, amiről általában szoktunk volna beszélni. Nekem van olyan modell, 1250-es GS BMW-k, 850 mm-ről beszélünk, keskeny az ülés, még éppen leér a lábam. A 820 mm-es CF Moto 800-as Touringnál pedig alig-alig érte a lábam. A TRK X változatnál rögtön ki fogok erre térni. 820 mm relatíve széles. Nem nagyon tudunk előre-hátra mozogni benne úgy, hogy hátra még természetesen tudunk, akkor beszéltünk a lábaink leéréséből, de előrébb ennél már jobban nem tudunk menni. Érdekes megtapasztalni, hogy van a pedál, és az pontosan az alatt van elhelyezve az oldaltámasz. Közelebbi képre. Pontosan így egy síkba esik, függőlegesről vagy kényelmes üléshelyzetből ülve. A támasz és a lábtámasz és az oldaltámasz, ez így valahogy ez így érdekesen lett megkonstruálva. Nézzük az üléshelyzetet a 702X-nél. Az előbbinél volt 790 mm az ülés magasság, ennél a modellnél 835 mm. Sokkal egyszerűbb az én esetemben az én 150 cm-es magasságommal, hogyha oldaltámasz, vagy az oldalpedálra állok rá, és úgy állítom fel állóhelyzetben. Szándékosság kedvéért ez most oldalsztenderen van, míg a fehér-piros változat, az pedig a középallványon van. Rögtön jön a differencia, a sima változatnál nincs, ennél viszont széria felszereltség a középallvány. Azt is be fogom természetesen mutatni. Érezhető, megtapasztalható, hogy itt már a lábaimat nagyon mozgatni nem tudom. A pedál is útban van, mind a két oldalon, és természetesen az oldaltámasz, ahogy az előbb mutattam, ennél egy kicsit bűvészkedni kell, hogy ez szépen felhajtásra kerüljön. Ha valaki hosszabb ideig jár vele, kitapasztalja, valószínűleg nem lesz vele különösebb gondja. Ami érdekes volt, hogy a váltókarnak a rudazata egy kicsit kilóg a síkjából, a váltónak a síkjából. Lehet, hogy egy picit zavaró lesz. Nekem beleakadt kétszer a lábam, rögtön lenéztem, hoppá, és úgy tapasztaltam meg a dolgot. 170 cm magas vagyok, még egyszer mondom, 835 mm az ülés magasság, éppen hogy Lábújhegyen érem el a talajt. És akkor csináljuk azt, hogy ez a 702X, ez a piros-fehér kombináció, ez per pillanat középallványon van. De visszahúzom alapkivitelre, és látható, majd egy közelebbi felvételben jobban látható lesz, hogy egész közel van az a pici kis perem, amiben meg tudjuk akasztani a lábunkat, közel van az utas lábtámaszához, középallványon van, visszahúzom alapesetbe, így van oldalon, itt már egy kicsit másabb az oldaltámasznak a kialakítása, és itt van a differencia, hogy kicsit ide kell erőltessük a lábunkat, az oldaltámasz itt is egy kicsit útban van, most per pillanat felhajtom a lábtámaszt, a hátsó utasnak a lábtámaszát,
és úgy húzom egy relatíve könnyű mozdulattal ezt a motort, aminek mindjárt mondom a saját súlyát. A felülés az ebben az esetben már különösen ajánlott az én 150 cm-es magasságommal, hogy a lábtámasszal helyezve a lábunkat, úgy lendítsük át magunkat, és így foglaljuk el a kényelmes üléspozíciónkat. Nagyon szépen van kiemelve a kormánya, nagyon jól vannak elhelyezve a tükrök, a szélvédelem az annyi amennyi. Később ezben, hogyha valaki már kitapasztalta, akkor rövidesen valószínűleg nagyobb választék lesz ebből, hogy nagyobb szélvédelmet kapjunk. Mind a két változatnál, tehát a simánál és az X-nél is vannak markolatvédőink. Ezek műanyagok, tehát ezeknek a felfogási pontjai, de egy könnyű barkácsmunkával valószínűleg ez könnyen kialakítható, és egy fém kivitelre, hogyha valaki terepkörülmények közé keveredik, fák, ágai, bokrok ne tegyenek benne kárt. Ha átülünk a hátsó ülésre, akkor ennek az ülése keményebb. A felületnek a nagysága az majdnem ideálisnak mondható, de hosszú úton valószínűleg ezt majd mindenki egyénileg kitapasztalja és megtapasztalja, hogy milyen érzés rajta ülni. A kapaszkodóink végül is ellátják a feladatukat, különösebb olyan hely, ahova egy hengerzsákot, egy csomagleszorító hálót be tudnánk akasztani, ennél a modellnél nincs. Tehát itt a 702-esnél kialakítva, ezt valahogy okosban kell megoldani. Az utas lábtámaszok, a bal oldali az jó, a jobb oldali egy kicsit ki van emelve, kicsit jobbra áll a motorsíkjától, hogy a kipufogóhoz véletlenül se érjen hozzá az utasnak a csizmát. ...700-nál, 702-nél van a műszerfal természetesen. Egyszerű, sok mindenre ne számítsunk. Nappali, éjszakai üzemmódot tudja, a főbadatok megtalálhatóak rajta. Ami a lényeges vagy érdekesség, hogy mutatom, meg vannak világítva a kapcsolók mind a két oldalt, tehát ez sötétben az észlelhetőséget javítja. Két modell között, tehát a sima Benelli 702 és a 702X között 150 000 forint nagyjából a különbség. A 702X-nél ugyanúgy, mint a sima 702-esnél nyitjuk a kulcsot, van egy zárunk, hátsó ülést ezzel tudjuk leszedni, kiszedni a helyéről, van az első ülésnek egy bóvdenye, ezzel tudjuk ezt így kiemelni a helyéről, itt van az akkumulátorunk, és van egy külön csavar, amivel a hátsó rugóstagnak a keménységét tudjuk állítani. Modelleknek a saját súlya az meglehetősen sok. 240 kg-os saját tömegről beszélünk, ez valószínűleg feltöltött folyadékokkal, üzemanyaggal és a többivel. 20 liter az üzemanyag tartálynak a térfogata, a gyártó által megadott nagyjából 5 literes fogyasztással majd 400 km-es hatótávot enged meg. Külső méretei egész jók, a szélvédelemből egész jól kapunk, a mellkasra, illetve fejre történő fejre jutó légáramlatoknál azt a 4 csavart, amit ilyenkor egyszerűen ki kell tekerni,
ezek 1 perc alatt otthon is elvégezhető művelet, ez így rendben van. A féke az jól működik, a kuplunkar mondom nagyon könnyedén működik, külön kis szélterelőnk van itt a lámpa melletti idomon, ez is sokat levesz a menetszélből, tehát az időjárás védelmünk jól. Megkapta ezt a jellegzetes kacsacsőrt, az oldalvédelemről utólag igény szerint gondoskodni kell, én egy bukócsövet mindenképpen tennék rá, mondom, a TRK 502-eseknél az a fajta megoldás, az nekem nagyon szimpatikus, egy kisebb eldőlésnél, egy kisebb haladásnál történő elborulásnál mindentől megvéd bennünket. A bukócsövön lehet egy-két karcolás, de ugyanúgy haladunk tovább. A szerviznek rossz ebből a szempontból, mert kormányvégsúlyra, fék kuplunkarra, esetleg a pedálokra nem kell a tulajdonosnak költenie. Felállítja a motort, letörli róla azt a kicsi sarat vagy koszt, ami adott esetben a motor bukócsöve szennyeződött, és folytathatja az útját tovább. Igazából meg kell alaposan nézni ezt is, meg kell nézni más modelleket is, és belátás szerint kell meghozni a döntést, és ha megvan, akkor pedig utána lehet agyalni, hogy például az 502-esre, ha valakinek ez a piros idom, ami egyébként nagyon jól mutat rajta, egy márkatársal, akinek pont egy ilyen színű motorja van, kicseréli erre a neonzöldre, vagy esetleg a kapaszkodóknak a színében variáció, ez már tényleg egyéni ízlés kérdése, ízlésről nem vitatkozunk, ezt így kell elfogadni. Összességében meg kell alaposan nézni ezt a dolgot is, és annak megfelelően meghozni a döntést. Köszönöm szépen, hogy velem voltatok, köszönöm szépen, hogyha megnéztétek a filmet, ha megosztjátok mással is ezt, hogy ők is láthassák ezt a felvételt. Ha valami észrevételetek van, valamit kihagytam, valamit rosszul mondtam, akkor természetesen megjegyzésként várom az észrevételeteket. A lehető legrövidebb időn belül próbálok rá válaszolni. Köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!